bolond emberek vannak amúgy. Tehát, hogy azt nem értem, hogy ők hogy tudnak gondolkodni, mármint, hogy érted? Olyan nem létezik, hogy lapos has, és nagy cici, és nagy popsi. Na hát nekem nagy cicim van, nagy popsim van, viszont nem lapos a hasam, de nem is olyan nagy. Tehát, hogy szerintem pont ideális méretem van mindenhol, 10x10-es, sőt 10x11-es. Tehát, hogy ez is 10x11-es, úgyhogy el lehet tekerni a biciklit, ha valami nem tetszik, vagy nem képes az agyat befogadni, hogy ez van. Köszönöm. Minden nap jönnek. Pedig csak nem olyan rég kezdtem el. Hát ez van. Ami jó, az jó. Nem vagyok fent a rasztlányokon. Mivel én úgy működöm, hogy nem mindenki jöhet hozzám, tehát hogy csak az jöhet hozzám, akit kedvelek, aki jól néz ki. Tehát, hogy olyan emberek nem jöhetnek hozzám, akiket nem szívesen várok.